Sziasztok, ez egy új videó, ma fel fogjuk díszíteni a karácsonyfát. Ezekkel a díszekkel. Már elkezdtem, csak most jutott eszembe, hogy fel kéne venni, és ezért már elkezdtem. Tehát ezt fel fogjuk rakni. Itt van benne cuki macskám is egyébként. Nagyon szépen tudok díszíteni, az is látszik. Ja, hát megjelent ez a cuki macska. És felraktam. Most jöhetnek ilyen gömbök. Egy pár. És ezeket össze-vissza felrakosgatom. És remélhetőleg nem vedi le a macska a díszeket. Nem húzod el. Nem, hogy ez jó. Nem. Nem tudom mennyire látszanak a díszek, de szerintem így jó lesz. És remélhetőleg a macska nem eszi meg a karácsonyfát. Nem, Na, gyere szépen. Na, kicsi szünet van. Na, igen. Akkor díszítsük fel. Van ilyen sok díszem, még itt is vannak. Ezt még most készítettem, hát nem olyan szép, de megfelel majd. Majd még fogok felrakni videókat a nagy karácsonyfáról, mert ez csak így kivételesen így lesz a szavánkban. És nekem egyelőre ez is jó. Itt. Mert ez is jól néz ki. És ezt felrakom majd YouTube-ra, meg TikTokra is. Ha szeretnétek még ilyen tartalmakat, akkor mindenképpen lájkoljatok és iratkozzatok fel. Igen. Még felrakom szerintem ezt is itt. Ide. Hogy még ízésebb legyen. Ilyen még színesebb. Nagyon szép. Lehet egy ilyen kis fecni, így a tetejére. És akkor felrakjuk szerintem a csúcsdíszt, ami majd változó lesz. Mert ezt felrakom rövid videóra, amikor kijavítom, mert ez most csak így készítettem, mert nem volt itthon. És szerintem készen van. Írjátok meg kommentbe, hogy milyen lett, és osszátok meg a videót, és sziasztok, és boldog karácsonyt mindenkinek!